Staudt Gábor, a Jobbik főpolgármester jelöltje rendezett fórumot a Fehérvári út és Sárbogárdi út kereszteződése fölött elhaladó vasúti töltés közelében. A párt közlekedési koncepciója szerint ugyanis megoldást kell találni a vasút mellett lakók zajterhelésének csökkentésére. Most a vonat mellé szerveztük ezt a sajtótájékoztatót. Itt arra szeretnénk felhívni a figyelmet, ahogy most éppen elmegy mögöttem, hogy nyugati példára nem csak a villamos pályákat szeretnénk éreg alá vinni ott, ahol lehet, hanem a várost elérve a vasúti vonalakat is, hiszen hihetetlen zajterhelést ad az ott lakóknak, ez az ingatlan árakat is érinti, és egyúttal elég élhetetlenné teszi a környéket, főleg úgy, hogy még a zajvédő falakat se építik meg, amik hát tudom, hogy csak egy kényszer megoldást jelentenek, de ugye a koncepciónkban szerepel az, hogy ezt milyen módon közmunka felhasználásával valósítanánk meg. Tehát nem lehet azt mondani, hogy nincs rá pénz, mert csak kétkezű és kétlábú emberek kellenek, amiből éppen elég van a szociális rendszerben és a börtönökben, és nekik csak ásót kell biztosítani, most egy kicsit eltúlozva a dolgot. A főpolgármester jelölt a fórum előtt éppen a rendőrkapitányt kísérte el egy kerületi bejárásra, melynek során pontos képet kapott Újbuda közbiztonságáról. Igazából a droghelyzettől kezdve a prostitúcióig és a kisebb-nagyobb bűncselekményekig mindent áttekintettünk, hogy ezek hogy alakulnak. Én azt hiszem, hogy általánosságban elmondható, hogy problémaként jelentkezik, hogy az embereket, amit már mi leírtunk többször, azok a kisebb súlyú bűncselekmények, szabálysértések irritálják a legjobban, akár itt a hajléktalan kérdés, ami most ugye a belügyminisztérium is kriminalizálja ezt a dolgot, és megpróbál egy megoldási javaslatot adni, de ezt én még nem is a bűncselekmény kategóriába sorolnám, de az embereket mégis nagyon bántja, rablások, lopások, itt a kisebb súlyú történetekre gondolok, kocsifeltörések, tehát amik a köznyugalmat bántják, és erre a leginkább, hogy mondjam, nincs felkészülve a rendőrség se, hiszen azokat az elkövetőket, akiket elfognak, pénzbüntetéssel, vagy még jó esetben is felfüggesztett börtönbüntetéssel fogják büntetni, amit vagy nem lehet behajtani, mert olyan embereket ér mondjuk egy hajléktalan pénzbüntetéssel büntetni, azt hiszem, hogy egy vicc, hogy az igazságszolgáltatás részéről egy nagy poénnak tekintendő, vagy a felfüggesztett börtönbüntetést azok az elkövetői körök úgy értékelik, hogy nem kaptam semmit, mert nem kellett börtönbe vonulni. Hozzátenném, hogy a börtönök több mint 200%-osan túltelítettek, amikor voltunk a Venyige utcában, sikerült megtapasztalni. A rendőrségi fogdák nem elég kapacitással rendelkeznek, tehát egy olyan probléma helyzet állt elő, és különben minden ide kapcsolódik vissza, ahogy mondtam, hogy az embereknek munkát kell adni, nem csak természetesen a dolgozni vágyó tisztességes embereknek is, de az, hogy egy eltévejedett embert, vagy egy rossz helyzetbe került embert, és akár a hajléktalanokra is gondolhatunk, csak úgy lehet kiemelni, hogyha munkát adunk nekik, megfelelő lehetőséget, egy választást egy jobb életre. Ha viszont ezt nem szeretnék a társadalomtól megkapni, ők nem szeretnének visszailleszkedni a társadalomba, akkor tudjuk őket büntetni.